Jaya Radha Kunj Bihari Jaya Jana Bala Girivanadari Jaya Jaya Jana Bala Girivanadari Jaya Yashodanandana Vraja Janaranjana Yashodanandana Vraja Janaranjana Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Jaya Radha Madhava Kunja Bihari Jaya Jana Bala Girivanadari Jaya Yashodanandana Vraja Janaranjana Yashodanandana Vraja Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Yamuna Tira Vanachari Yamuna Tira Jaya Radha Jai Om Vishnupad Paramahansa Parabhajakacharya Asatara Satasisi Mother's Divine Grace A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada Ki Jai. All glories to the assembled devotees. Hare Krishna. All glories to the assembled devotees. Hare Krishna. All glories to the assembled devotees. Hare Krishna. All glories, Shri Shri Guru and Gauranga. Glory to Srila Prabhupada. Srimati Bhaktivedanta Swami Niti Namane Namaste Saraswati Gauravani Pichani Nirvisesa Sindhivaritas Kichade Satani Umagyanati Mirandasya Gananjana Sulakaya Chakshuran Militam Jaina Tasmai Sri Gurave Namaha Sri Chaitanya Manobishtam Stapitam Jaina Bhutale
Svayabhuta kadamayam dadati svapatandikam vanchakopa turubhishcha kripasindubhya evacha patitanam pavanebhyo vaishnavebhyo namo namaha. Jaya Shri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Shri Advaita Gadadhar Sivasadi Gaura Bhakta Vrinda. Hare Krishna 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 Hare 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 Rama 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 Hare Hare. Hare Krishna. So I think most of you were here last night. How many were here last night? Hányan voltatok itt tegnap este? Not about half. Mondjuk a fele. So last night we told some different pastimes about Srila Prabhupada. Tegnap este beszéltünk különböző kettelésekről, Srila Prabhupádról. Expressing his appreciation for his ladies in the society. Hogy hogyan fejezte ki, hogy mennyire értékeli a hölgyeket ebben a közösségben. So I got a little late last night, so there was one letter I want to read by Srila Prabhupada, so I'll read it this morning. Kicsit késő volt, már tegnap este volt, de volt egy levél, amit szerettem volna felolvasni. So this letter was dated June 1972. Ez a levél 1972. júniusából van. And it was just 2 months before I joined his party. 2 nappal azelőtt, hogy csatlakoztam volna a csapatához. You call it a party, right? You joined the party. It was also a party. Joining Srila Prabhupada was a party. Angolul a csapat meg a buli az ugyanaz a szó, úgyhogy mondhatom úgy is, hogy a buliához csatlakoztam. So he wrote this to one of my god sisters, one of his female disciples. Az egyik Isten testvérnőmnek írta, az egyik Mataji tanítványnak. Her and her husband, they joined in the around 1968. Ők a férjével 1967-ben vagy 68-ban csatlakoztak. And of course, always within our society, there was always this pressure on the men. És az egész közösségünkben mindig rajta volt a nyomás a férfiakon. And consequently, pressure on the women. Ami azt jelentette, hogy nyomás volt a nőkön is. Prabhupada was always preaching renunciation, celibacy. Prabhupada mindig prédikált a lemondásról, a cölibátusról, brahmachari life. A brahmachari életről. Vedic culture, from the time you're 5 years old, the idea is to go into the Gurukula. A védikus rendszer szerint, amikor 5 éves valaki, akkor elmegy a Gurukulába. And then if you so choose, and at the age of 25, you get married. És ha úgy választod, akkor 25 évesen megházasodhatsz. But of course, he would always speak about his spiritual master. He was Naistika Brahmachari. De ugyanakkor beszélt a saját lelki tanítómesteréről, aki Naistiki Brahmachari volt. And to become a grahasta, rather than just being the next step in Vedic culture, it was like a step down in society. És ahelyett, hogy úgy láttuk volna, hogy a grihasta asramba lépni, az a következő lépés a lelki életben, mi azt úgy láttuk, hogy valaki lelép róla. So even the grahastas, the men, are thinking, oh, and of course being a grahasta is not such an easy thing. És grihasztákként, és ez igaz is, mindenki azt gondolta, hogy grihasztának lenni, ez nem egy könnyű dolog. And even Srila Prabhupada, he wrote this woman's husband saying he was more than sannyasi. És ennek a hölgynek, a férjének, Srila Prabhupada azt írta, hogy ő több, mint egy sannyasi. Because after a few years he's thinking, I should take sannyas. Mert egy pár év után úgy gondolta a Prabhu, hogy sannyászt kellene vennie. And of course, this many times made it uneasy within the relationship between husband and wife. És persze ez nem igazán könnyíti meg a férj és feleség közötti kapcsolatot. And in this particular case, wife was not feeling very secure. És pontosan ebben az esetben a feleség nem érezte magát biztonságban. Anyway, she wrote Srila Prabhupada, and this is his reply to the letter. És akkor írt Srila Prabhupádnak, és ez egy Srila Prabhupád válasza. As he starts all his letter, please accept my blessings. Ahogy minden levelét kezdik, kérlek fogad áldásaim. I acknowledge receipt of your letter dated May 30th. Megkaptam május 13-ai keltezésű leveledet.
I don't know who has given you this idea of shaving your head and wearing white. Nem tudom, hogy kitől kaptad ezt az ötletet, hogy leborotválod a fejedet és fehéret húzol. In India, only the widows are allowed to shave heads. Indiában csak az özvegyek borotválhatják le a fejüket. And he said, I have never suggested your husband to take sannyas. Sosem javasoltam a férjednek, hogy vegyen szannyászt. But he said, we can discuss this later. Beszélhetünk majd erről később. When we meet in London. Amikor találkozunk Londonban. And then he begins giving her his instructions. És utána belekezd az instrukciókba. He said, you remain the beautiful maidservant of Krishna. Maradj Krishna gyönyörű szolgálólánya. That is your business. Ez a te dolgod. And you should dress yourself always very nicely so that Krishna, by seeing you, will be pleased. Mindig öltöz nagyon szépen, mert amikor Krishna lát, akkor nagyon elégedett lesz ettől. Don't try to be ugly before Krishna. Ne próbálj meg rondává válni Krishna előtt. Then this one sentence, very special. És aztán jön egy nagyon különleges mondat. He says, Krishna doesn't like ugly gopis. Krishna nem szereti a ronda gópikat. Krishna, we are transcendental artists. Mi transzcendentális művészek vagyunk. Musicians and writers. Zenészek és írók. So everything should be beautiful for Krishna. Mindennek nagyon szépnek kell lennie Krishnának. After all, we are members of Krishna's family. Mindent figyelembe véve, mi Krishna családjának a tagjai vagyunk. Just like Krishna had 16,000 wives. Krishnának 16,000 felesége van. And each wife has thousands of servants and maidservants. És mindegyik feleségnek ezernyi szolgája és szolgálólánya van. And all of them are very beautiful for serving Krishna. És mindannyian nagyon gyönyörűek, hogy szolgálhassák Krishnát. And his queens. És a királynőit. So the servants of the gopis and the queens cannot be ugly. A királynőknek a szolgái és a gópik nem lehetnek csúnyák. Maidservants, they're as beautiful as the queens. A szolgálólány legalább olyan szépnek kell, hogy legyen, mint a királynő. In the Vaikuntha world, there's no need of serving anything because everything's already clean. A Vaikuntán nincsen értelme annak, hogy szolgáljanak, mert már eleve minden nagyon tiszta. And beautiful. És csodálatos. It's so clean that they, just like a mirror, when the maidservants would sweep the floor, they could see themselves, their reflections of their bodies. Minden annyira tiszta, hogy amikor egy szolgálólány söpri a padlót, akkor a padlóban láthatja a saját visszatükröződését, mint egy tükörben. Then another important sentence. All of them are important. But és még egy fontos mondat, igazából mindegyik nagyon fontos. He says, so remain always compact in Vaikuntha Jagya. Ezért mindig maradj meg a Vaikuntha Yagyában. What is Vaikuntha Jagya? Mi az a Vaikuntha Yagya? Everyone serving Krishna all the time. Everyone's happy serving Krishna. Mindenki szolgálja Krishnát mindig, és mindenki boldogan szolgálja őt. Simply by thinking of the glories of the Lord. Csak azáltal, hogy az Úr dicsőségéről gondolkozol. Don't try to do anything artificially. Ne próbálj meg semmit mesterségesen csinálni. That is sahajya. Az sahajya. Which means a class of men that take everything very cheap. Ami egy olyan embercsoportot jelöl, akik mindent nagyon olcsón akarnak megkapni. You want to perform sacrifice, so continuously read our Vedic scriptures. Áldozatot akarsz bemutatni, úgyhogy folyamatosan olvasd a védikus szentírásokat. And perform the Vaikuntha Jagya. És mutasd be a Vaikuntha Yagyát. Hoping this meets you and your good husband in the best of health. Remélem, hogy ez a levél téged és a jó férjedet a legjobb egészségben talál. Your ever well-wisher A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada.
örök jó akaród, A.C. Bhaktivedanta Swami Srila Prabhupada. Jai Shri Shri Radha-shama. Jai. So, of course, there's a lot more to say, but even after this letter, anyone have any questions about this letter? Anything they don't understand? Lehet még erről beszélni, de ezután a levél után van valakinek valami kérdés, amit nem értett meg belőle? Our beauty is in serving Krishna. That's what makes us beautiful. A szépségünk az az, hogy szolgáljuk Krishnát, ezt tesz bennünket széppé. He's not talking about mundane qualities, mundane characteristics. Nem anyagi tulajdonságokról, anyagi jellemzőkről beszél. Just like Srila Prabhupada, 80 years old, beautiful. Mint Srila Prabhupada, 80 éves, gyönyörű. Who would say he looked like old man? No one would say such a thing. Ki mondaná, hogy öreg embernek néz ki? Senki nem mondana ilyet. Or beauty is in the Vaikuntha Jagya. Vagy a szépség a Vaikuntha Jagyában. And that's for everyone. It doesn't matter one's position in life. És ez mindenkinek a helyzete, független attól, hogy mi az életbeli helyzet. In Grahastha life, Srila Prabhupada said, if you want Grahastha life, you're both serving Krishna very nicely. Then you'll have a happy, peaceful life. Srila Prabhupada azt mondta, hogy lehetsz grihaszta, hogyha grihaszta vagy, akkor szolgáld Krishnát, és akkor egy boldog, elégedett grihaszta életed lesz. But if one or both are trying to enjoy, then life is not so peaceful. De hogyha az egyikük vagy mindkettőjük megpróbál élvezni, akkor az élet nem lesz annyira békés. We were traveling around some years ago. I remember going around to South Africa, so many different places. Pár évvel ezelőtt utaztunk, mentünk Dél-Afrikába, sok helyen jártunk. Sometimes the women, they have this idea that they have to look unappealing. Néha van ez az elképzelés a hölgyek részéről, hogy nem szabad vonzónak kinézniük. Should look very nice for Krishna. De Krishnának nagyon szépen kell kinézned. Just yesterday we were sitting with Maharaj. We had lunch, Shivaram Maharaj. Tegnap ott ültünk Shivaram Maharajjal, együtt ebédeltünk. As I said, over last 55 years, I've hardly known him. És mondtam, hogy az elmúlt 55 évben alig ismertem őt. But just in spending that half hour with him over lunch and we're talking back and forth, I learned a lot about him. De csak az alatt a fél óra alatt, amíg együtt ebédeltünk és beszélgettünk egymással, nagyon sok mindent megértettem vele kapcsolatban. And he said one thing. És mondott egy dolgot. And it pertained to the pujaris. A pujárikkal kapcsolatban. They're the ones dressing Krishna. Ők azok, akik öltöztetik Krishnát. Dressing Srimati Radharani, dressing the gopis. Öltöztetik Srimati Radharánit, a gópikat. He said the ones that dress them very nicely are the ones that dress very nicely. És azt mondta, hogy akik szépen öltöztetnek, azok, akik szépen öltöztetnek. You don't put someone up there that doesn't even know how to look proper themselves. Hogyha te nem tudod, hogy kell szépen kinézni, akkor az nem fog menni. Of course, I'm very, very happy when we came to Budapest temple and have come here. Nagyon örült, hogy eljöttünk a budapesti templomba, utána eljöttünk ide. More than anywhere else we've been. És jobban örülök én is neki, mint bárhol máshol, ahol jártunk. I see everyone looking very beautiful for Krishna. Mert látom, hogy itt mindenki nagyon szépen néz ki Krishna kedvéért. That's what it was like in the early days. Everyone looking very, very nicely for Krishna. Ilyen volt a korai időkben is, mindenki nagyon szépen akart kinézni Krishna kedvéért. Like I said, when New York City, when the men were complaining, women in the temple room during japa. Mint amit meséltem, hogy New Yorkban panaszkodtak a férfiak, hogy miért vannak ott a nők japa időben a templom szobában. Because they were agitated, source of agitation. Mert ők lesznek az izgatottságuknak a forrása. Prabhupada said they can go to the forest if they're agitated. Prabhupada meg azt mondta, hogy menjenek az erdőbe, hogyha izgatottak. Prabhupada lived in New York City. He knew what it was like. Everywhere women, everywhere men, every place you look, people are there.
Prabhupada élt New Yorkban, tudta jól, hogy mindenhol nők vannak, mindenhol férfiak vannak, bárhol is mész, mindenhol vannak emberek. And it's not one way. Men are agitated by the women, women are agitated. Everyone in the material world trying to enjoy. És ez nem csak arról szól, hogy a férfiak izgatottá válnak a nők társaságában, hanem a nők is izgatottá válnak a férfiak társaságában. Ez az anyagi világ, itt mindig izgatottság van. Srila Prabhupada explains in one place, everyone's trying to be Purusha. Everyone's taking the role as male. Doesn't matter if you're a female or a male. Everyone's trying to be male. Srila Prabhupada egy helyen magyarázza, hogy mindenki purusává akar válni, mindenki az élvezővé, férfivá akar válni, teljesen mindegy, hogy ő maga férfi vagy nő. When we learned from the very beginning, only one Purusha, Krishna. De már az elejétől kezdve tanultuk azt, hogy egy Purusha van, Krishna. We're all the enjoyed. Mi mindannyian az élvezet tárgyai vagyunk. All just want to serve Krishna. Mi mindannyian csak szolgálni akarjuk Krishnát. That's our only business. Ez az egyetlen dolgunk. I was with Prabhupada as a brahmachari, as I said, for almost a year and a half. Ahogy említettem, brahmachariként ott voltam Prabhupáddal majdnem másfél évig. And like all the brahmacharis at that time, we dressed saffron. Srila Prabhupada, that's saffron color. És ugyanúgy, ahogy minden más brahmachari sáfrány színben, mint Srila Prabhupada, ebben a sáfrány színben öltöztünk. Saffron's described as the color of the inside of a conch shell. A sáfrány az a szín, amit úgy írnak le, hogy a kagylókürtnek a belsejének a színe. Not the color of an orange. That's not saffron. Color of inside of a conch shell is saffron. Nem egy narancsnak a színe, hanem a kagylókürt belsejének a színe. I remember we had these dyes. One company was called Rit Dyes. A dye. Volt egy gyár, ami festékeket gyártott. A coloring agent. So we'd have to mix two colors because there was no such color as saffron. So you would have to mix one orange color, one other color, and you would come up with saffron. És volt két szín, amit abból össze kellett keverni, mert sáfrány szín nem volt nekik, és egy narancsot, meg egy másik színt kellett hozzá összekeverni. And of course, none of us wore silk. Persze senki nem viselt sejmet. We were lucky if we wore cotton at that time. Polyester was plastic. Örültünk, hogy a pamutot kaptunk, leginkább műszálas ruhát voltunk, műanyagot. And dressed very simply. És nagyon egyszerűen öltöztünk. We learned right away about renunciation. A kezdettől fogva tanultunk a lemondásról. Detachment. Az elkülönülésről. Didn't own anything. Semmit se tudtunk. I remember brahmacharis, we didn't even own our dhotis and kurtas. Brahmachariként emlékszek, hogy nem is volt saját dótink vagy kurtánk. In a big temple like Los Angeles and New York City, a nagy templomokban, mint Los Angeles vagy New York, there was a bin, one big bin in the brahmachari ashram. Volt egy nagy edény a brahmachari ashramban, egy nagy tároló. And it was first come, first serve. És aki először odaér, azt kapja. Ez volt a rendszer. So the first people to get up, they got the best dhotis out of the bin, the best kurtas. Aki először felkelt, az kivette belőle a legjobb dótit, meg a legjobb kurtát. By the end of the morning, two different color socks were wearing. De a reggel végére már két különböző színű zokni maradt csak. We were transcendental to our bodies. We didn't care. Transzcendentálisak voltunk a testünkhöz képest, nem igazán érdekelt bennünket. We would line up for the shower in the morning. Sorba álltunk reggel a fürdőben. 50, 60, 100 devotees, one bathroom. 50-60-100 bakta, egy fürdő. In the winter time, very, very cold. Télen nagyon hideg. All the men standing in line waiting to take their turn to shower. És a férfiak sorba álltak, várták, hogy sorra kerüljenek a zuhanyban. It was an ugly sight. Egy ronda látvány volt. They didn't look like beautiful gopis standing there. Nem úgy néztek ki, mint a gyönyörű gópik. And then when your turn came, in the winter, no hot water. És hogy amikor te következtél, hát télen sem volt meleg víz.
And if there was hot water, they would take the handle off so you couldn't turn it on. Only cold water. Ha mégis volt meleg víz, akkor leszerelték a melegvizes csapot, hogy ne tudja elengedni csak hideg vizet. They'd go under the shower. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare, Ram, Hare Ram. One mantra, you were out of the shower. Bementél a zuhany alá, egy mantrát elmondhattál, és kellett kijönni. Detached. We were learning detachment. We're not this body. Elkülönülést. Tanultuk az elkülönülést, hogy nem ez a test vagyunk. Well, whose body is it? It's someone's body, but not your body. Kié ez a test? Nem a tiéd, de valakié. We offer what? Our body, mind, and words to Krishna. Felajánlottuk a testünket, az elménket és a szavainkat Krishnának. That's what the Tridandi, the Danda, Tridandi, body, mind, and words, everything offered to Krishna. Ez a Tridandi, hogy 3 danda van, hogy az testet, az elmét és a szavakat mindent odaadsz Krishnának. So the body also belongs to Krishna. It's not yours, but that doesn't mean you don't take care of it. A test is Krishnáért, nem a tiéd, de ez nem azt jelenti, hogy nem neked kell gondoskodni róla. We have to use our intelligence. Használnunk kellett az intelligenciánkat. I know I manage temples. Tudom, ezt irányítottam templomokat. You had a car, all the devotees driving in the car. Volt egy autónk, mindenki vezetett. Sometimes they'll call you up, the car ran out of gas. És néha felhívtak, hogy hát kifogyott a benzin. Or it's smoking, no one put water in the radiator. Vagy füst van, mert senki nem töltötte fel a hűtővizet. Not my car, not my problem. Nem az én kocsim, nem az én problémám. No, Krishna's car. De ez Krishna autója. Everything we take nice care of, it belongs to Krishna. Mindenről szépen gondoskodnunk kell, ami Krishnáé. So after traveling with Srila Prabhupada for many months, I had 2 dhotis, 2 kurtas, that was all. Amikor utaztunk Srila Prabhupáddal hónapokon keresztül, akkor volt 2 dótim, meg 2 kurtám, ennyim volt. And then we arrived in London. Aztán megérkeztünk Londonba. Bhaktivedanta Manor. Bhaktivedanta Manorba. I met one young brahmachari. Találkoztam egy fiatal brahmacharival. He was little, very nice brahmachari. Egy alacsony, nagyon kedves brahmacharival. He gifted me a set of clothes. Adott nekem ajándékba egy szett ruhát. No one ever gives anyone anything in his kind. I'd never been given anything. Abban az időben senki nem adott semmit, sose kaptam még semmit. But he gave me a set of clothes. Dhoti, kurta, proper kurta. De adott nekem egy szett ruhát, dhótit, kurtát, egy szép kurtát. But it was silk. De sejem volt. Wasn't just silk like this. It was polished, shiny silk, silk satin. És nem csak ilyen sejem volt, mint ez, hanem ilyen fényes szatén sejem. I'd never wear it. Sose viseltem ilyet. It just sat in the bottom of my suitcase. A bőröndömnek az alján ült folyamatosan. I thought, I can't wear this. Úgy gondoltam, hogy ilyet nem viselhetek. Too opulent. Túl gazdag. I'm renounced. Én lemondott vagyok. So Prabhupada talks, don't be artificial. De Prabhupada itt mondta, hogy ne legyél mesterséges. But I'm thinking I'm renounced. De én meg azt gondoltam, hogy lemondott vagyok. Anyway, it sat there in my suitcase for months. I never wore it. Szóval ott ültek ezek a bőröntömben hónapokon keresztül, sose vettem föl. Thinking people will make fun of me if I put this on. Brahmachari wearing silk. Gondoltam, hogy ki fognak csúfolni az emberek, hogy egy brahmachari sejmet visel. So then we went to India. Aztán elmentünk Indiába. Prabhupada stayed in India for a few months. Prabhupada ott volt Indiában egy pár hónapon keresztül. You had to live in India during the 70s to understand what it was like to live in India. Ahhoz, hogy megértsd, hogy milyen volt Indiába élni a 70-es években, ahhoz ott kellett élned Indiába. Your number one concern was not getting sick. Az első aggodalom, amire figyelni kellett, hogy nem legyél beteg. Not getting malaria. Ne kapjál maláriát. Jaundice. Sárgaságot. Dysentery. Hasment. Very bad dysentery. Nagyon rossz dolog. Colitis. So many illnesses were there. És nagyon sokféle betegség volt. I had all of them. Nekem meg volt mind.
Sometimes more than one at the same time. You Volt olyan, hogy egyszer nem is egy. So always you were trying to take care of yourself. Mindig vigyázni kellett magadra. Trying to be clean was a project. Az, hogy tiszta legyél, az egy külön projekt volt. Keeping your clothes clean. Tisztán tartani a ruhádat. We learned we would watch the local people at the river beating their clothes on the rocks. This is what you did to clean your clothes. Tanultunk a helyiektől, láttuk, ahogy a parton egy kőhöz csapkodják a ruhájukat, akkor ez volt a rendszer. There was no LG, you push the button, everything happened. No LG. Nem volt automata mosógép, hogy csak benyomsz egy gombot. LG, in English they say LG means life's good. Angolul a rövidítés az úgy jön ki, hogy jó az élet. In India life wasn't so good. Ez Indiában nem így volt, nem volt jó az élet. Difficult. Nehéz volt. And then eating food that didn't bother your stomach. És hogy olyat egyél, ami nem zavarja meg a gyomrodat. Anyway, I had to wash Prabhupada's clothes in India. Only place in the world someone wasn't coming up to me. Can I wash Srila Prabhupada's clothing? Only place in the world. Az egyetlen hely az egész világon, ahol én mostam Prabhupád ruháját, az India volt, mert mindenhol máshol jött valaki, elvitte, és ők mostak. Everywhere else they would wash Prabhupada's clothes, they would wash my clothes, everything taken care of. A többi helyen kimosták Prabhupád ruháját, kimosták az én ruhámat, mindenről gondoskodtak. Not in India. De nem Indiában. So one day I ran out of clothing. És akkor egyik nap kifogytam a ruhákból. I looked in my suitcase. Belenéztem a bőröndbe. There it was. Ott volt. Shiny silk. Ragyogó sejem. Saffron, dhoti and kurta. Sáfrány, dhoti és kurta. Thought, I have nothing else to wear that's clean. És akkor gondoltam, hogy hát nincs más tiszta dolog, amit felvehetnék. So I put it on. Szóval felvettem. And I'm looking at myself. Néztem magamra. Look like a deity or something. Néztem ki, mint egy úrti. I'm just a servant. De csak egy szolga vagyok. What does Prabhupada say in that letter? The maidservants, they look as beautiful, dressed as nicely as the queens. De mit mond Prabhupada ebben a levélben, hogy a szolgálólányok olyan szépen öltöznek és olyan szépen néznek ki, mint a királynők. I was sitting down, had it on for 5 minutes. És akkor leültem 5 percre. And the bell rang. És csöngött, megszólalt a csengő. Thinking, oh no. Gondoltam, ójjaj. I have to go before Srila Prabhupada. Be kell mennem Srila Prabhupada elé. So I go into the room. Bementem a szobába. Right in front of him. Közvetlen elé. I offer obeisances. Felajánlottam a hódolatomat. And I sit up. Felültem. He looked at me. Rám nézett. His eyes got all big. Tágra nyitotta a szemét. He said, you look like you just came from Vaikuntha. Úgy nézel ki, mint aki most jött Vaikuntáról. He liked how I looked. Tetszett neki, hogy ahogy kinéztem. This is devotees. We look like we come from Vaikuntha. Ez egy bakta, úgy nézel ki, mint aki Vaikuntáról jött. Yeah. So he was happy. Boldog volt. I never imagined he'd be happy. Prabhupada dresses, he was dressing in silk every day. Sose gondoltam volna, hogy így tetszeni fog neki. Prabhupada sejmet hordott minden nap. He never rejected the cloth. Someone would make him a new outfit. I can't wear this, it's silk. Sosem utasított el egy ruhát, amit kapott valakitől, hogy hát ezt nem viselhetem, mert ez sejem. One of the things he said one time, you eat for yourself and you dress for others. Egyszer azt mondta, hogy magad miatt eszel, és mások miatt öltözködsz. So you have to know, we say you dress to impress. Azért öltözködünk, hogy vonzunk másokat. Yes. Otherwise, who's going to listen to you? Máskülönben hogy fognak téged meghallgatni? He said, we can sit under a tree, chant Hare Krishna. Leülhetünk egy fa alá, énekelhetjük a Hare Krishnát. But who will listen? De ki fogja ezt meghallgatni? So beautiful temples. People want to come see a beautiful place, not sit in the dirt under a tree. És ezért kellenek gyönyörű templomok, hogy az emberek el akarjanak jönni, megnézni, nem pedig csak, hogy a földön ülsz egy fa alatt. So I haven't seen that devotee for, of course, long time.
almost 55 years. Nagyon régóta, 55 éve szinte nem láttam ezt a baktát. But I heard about him. He's still there in the London area. Had a nice big limousine business. De hallottam róla, ott ér a londonai környéken, és egy limuzin üzlete van. So he always liked nice things, nice cars, nice clothing. Mindig szerette a jó dolgokat, jó ruhák, jó kocsik. But we were together one other time. De még egyszer találkoztunk. When Prabhupada went to Switzerland. Amikor Prabhupada elment Svájcba. You all know Zurich, Switzerland, yes? Tudjátok, itt van Svájc, Zürich. In the Alps, in the mountains. És az Alpok, a hegyek. Srila Prabhupada was invited to go there. Meghívták Srila Prabhupádot, hogy látogasson oda. He hadn't been feeling well. Nem érezte jól magát. And he was presented with a postcard. És mutattak neki egy képeslapot. Showing the Alps in the springtime. És az a képeslapon az Alpok voltak tavasszal. When beautiful green mountains and hills. Minden szép zöld, a hegyek, a dombok. Wild flowers, so many flowers. I remember looking at the photograph with Prabhupada. Vadvirágok, emlékszek, hogy én is néztem ezt a fényképet Prabhupáddal. Thinking, yes, let's go there. És mondta, hogy jó, menjünk el oda. We're in India, you didn't see any wild flowers there. Indiában voltunk, ott nem lehet látni vadvirágokat. It was April. És április volt. Prabhupada went. Prabhupada elment. We flew to Zurich. Elrepültünk Zürichbe. But it wasn't springtime yet. De az még nem tavasz volt. It was cold. Hideg volt. And they made an arrangement for him to stay in San Moritz. És a Szent Morison adtak neki szállást. You all know what San Moritz is? Tudjátok mi az? Yeah. San Moritz was one of the most exclusive ski resorts in the world. Szent Moritz a legexkluzívabb sí komplexum az egész világon. For the super rich, they would go to San Moritz. A leggazdagabbak mennek oda. I remember hearing about it when I was young. Emlékszek, hogy hallottam erről, amikor fiatal voltam. First in the Alps mountains, skiing. Hogy az Alpokban lehet síelni. So Prabhupada just doing whatever's been arranged. Prabhupada csak csinálta, amit elrendeztek neki. So from Zurich to get to San Moritz, it was like 3 hours on a train. És Zürichből Szent Moritzra eljutni, az körülbelül 3 óra vonattal. All going through the mountains, winding through the mountains. És a vonat az a hegyek között megy, ott mászik fel a vonat. Considered very scenic drive. És ez beautiful drive. És egy nagyon ilyen elragadó, nagyon szép látvány az egész út. Only there's a blizzard going on. Kivéve, hogyha éppen vihar van. Big snowstorm. Egy nagy hóvihar. We're in the train. Prabhupada's sitting at the window seat in the train. Prabhupáddal utazunk a vonaton, Prabhupáda az ablak mellett ül. I'm right next to him. Én meg ott ülök mellette. Next to me is this brahmachari, Jai Hari. What's his name? Is his name? És mellettem meg ül ez a brahmachari, Jai Hari, ez a neve. So of course, you grow up when you're young, you hear about these places, the Himalayas, the Alps. It's like things you read in fairy tales. És persze, amikor felnősz és hallasz a Himalájáról, vagy hallasz az Alpokról, akkor az úgy hangzik, mint egy mese. And the trains going through the mountains, nice, pretty first class train. És a vonat megy fel a hegyekbe, és egy nagyon szép első osztályú vonat. And of course snow's coming down. És közben esik a hó. And me and Jai Hari, we're just looking at these tall, tall mountains. És én meg Jai Hari néztük ezeket a nagyon magas hegyeket. And we're talking, look how beautiful, everything's so beautiful. És beszélgettünk, hogy nézd, az milyen szép, nézd, milyen szép minden. Prabhupada's right next to us, his hand in his bead bag, chanting. Prabhupada ott ül mellettünk, a keze benne van a dzsapa zsákjában, dzsapázik. Sometimes you're not even conscious, huh? Prabhupada's right in front of you. Néha nem is voltunk tudatosak róla, hogy Prabhupada közvetlen ott van előttünk. Krishna is right in front of you. Krishna is ott van előttünk. So we're talking, the two of us. Szóval mi ketten beszélgettünk. All of a sudden Prabhupada looks at me. Aztán egyszer csak Prabhupada rám nézett. He said, what do they call this place?
Hogy hívják ezt a helyet? Where we're going? Ahova megyünk? I said, San Moritz, Prabhupada, Saint Moritz. És akkor mondtam, hogy San Moritz Prabhupada. He said, they may call it Saint Moritz, I call it Saint Hellish. Lehet, hogy ők úgy hívják, hogy San Moritz, én meg San Pokolnak hívom. He said, not a living thing anywhere, snow, just snow everywhere, no living entities anywhere, he said. Egy élő dolog sincs sehol, csak hó mindenhol, egy élőlényt se lehet látni, csak havat. So me and Jai are Hare Krishna, Hare Krishna. He saw us being nonsense. Látta, hogy milyen ostobaságokat beszélünk. Being bewildered Megzavarodva. by the material energy, being so impressed. Az anyagi energia annyira lenyűgözött bennünket. He said, nothing living, Saint Hellish. És azt mondta, itt nem ér semmit, ez San Pokol. So then we get to the place, San Moritz. És akkor odaértünk a helyre. Snowing. Havazik. We went there just 2 years ago, 50th anniversary of Prabhupada's staying, just overnight, one night. Elmentünk 2 éve oda, akkor volt 50 éve Prabhupada ott járt, és egy éjszakát maradtunk ott. So we get there in the late afternoon. Késő délután érkeztünk oda. It was just Prabhupada, Csak myself, and Pradyumna. Prabhupada, én meg Pradyumna. And we're staying in this very nice flat, very nice apartment. És ebben a nagyon szép apartmanban maradtunk. Everything white, Minden fehér clean, volt, pretty, tiszta, vonzó, big fluffy down comforters. ilyen nagy, kényelmes párnák. So I had to cook for Srila Prabhupada. És akkor hívott Srila Prabhupada. There wasn't so much there even to cook. És nem sok minden volt, amitből lehetett volna főzni. Didn't have any chapati flour, no whole wheat flour. Nem volt csapáti lisztünk, nem volt teljes kérlésű liszt. He said, what do you have? És kérdezte, hogy mit van? We had suji. Suji volt. Farina, what do you call, like what you make halava with, yeah? Búzadarab. Yeah. He said, you make chapatis with that. És mondta, hogy abból csinálj csapátit. It's just another type of wheat, the kernel, wheat kernel. Az igazából egyféle liszt. So we're not going outside, snowing. Ki sem mentünk, havazott. So then next morning comes. És akkor jött a másnap reggel. 6 o'clock in the morning. Reggel 6. What does Prabhupada do? Mit csinál reggel Prabhupada? Morning walk. Reggeli séta. So he has a story. Court, just has a chadar. Felvette a dótiját, a kurtáját, meg felvette egy csadart. And his coat. A kabátját. Me and Pradyumna, we have sandals. Pradyumna meg én, mi papucsba voltunk. And there's sliding glass door. És volt ilyen elhúzható üvegajtó. Opened up to a veranda, nice patio. Ami a teraszra vezetett. And Prabhupada's all dressed up, ready to go on the morning walk. Prabhupada felöltözött, készen állt arra, hogy menjen reggeli sétára. Like I grabbed the door and slide it open. Kinyitottuk az ajtót. Wind blowing in. Fújt be a szél. Snow's blowing in. Fújt be a havat. Prabhupada standing there. Prabhupada megállt. He goes, this is too cold. Nem, ez túl hideg. I shut the door. Becsukta az ajtót. He said, we can't walk in this. Be nem lehet sétálni. He was determined to have his morning walk. Eltökélt volt, hogy elmegy reggeli sétára. He said, never mind. He said, we'll walk in the hallway. Mondta, nem baj, hogy sétálunk a folyosón. So the three of us, we go outside the door. So there's a long hallway, like in a hotel, long hallway. Szóval kimentünk hárman, és az ajtó előtt volt ez a hosszú hotel folyosó. And we're walking up and down in the hallway with Srila Prabhupada. És ott Two of us. sétáltunk föl alá Prabhupáddal mindketten. And this was 1973. 1973-ban történt ez. Switzerland was a very advanced country. Svájc egy nagyon fejlett ország volt. So the lights in the hallway, when you opened your door, the lights would go on. Amikor kinyitottad a szobádnak az ajtaját, akkor a folyosón felkapcsolódott a lámpa.
but after 1 or 2 minutes they would go off. De aztán 1-2 perc után lekapcsolódott. If you push the elevator button, lights would stay on. They'd go on again. Hogyha megnyomtad a felvonónak a gombját, akkor megint bekapcsolódott a lámpa. And as you're walking back and forth in the hallway, every now and then there would be a little button on the wall. You could push the button and the lights would stay on. És lehetett sétáltál a folyosón, voltak kapcsolók a falon, amit hogyha megnyomtál, akkor is égve maradt a lámpa. So we're walking back and forth because Prabhupada's going to walk for an hour at least, just up and down the hallway. És felalá sétáltunk, mert Prabhupád legalább 1 órát szokott sétálni, szóval ott a folyosón felalá sétáltunk. So as we're walking, every time I saw one switch on the wall, I'd push it and the lights would just stay on. They never went off. És akkor ahogy sétáltunk, ha megláttam egy ilyen kapcsolót, akkor megnyomtam, hogy ne kapcsolódjanak le a lámpák. So after about 15 minutes, Pradyumna said, I have some translation work to do. He said, Prabhupada, can I go back to the room? És akkor 4 óra múlva Pradyumna azt mondta, hogy kell még fordítanom, Prabhupád, visszamehetek a szobába. And Prabhupada said, okay. És Prabhupád mondta, hogy rendben. Then walking for another 10 minutes or so. És akkor még egy 10 percet sétáltunk. And Prabhupada looked at me. Prabhupád rám nézett. He said, the cold, he said, gives me appetite. A hidegtől étvágyom lett. He said, you can make halava for breakfast. Csinálj reggelire halavát. Yes, Prabhupada. Igen, Prabhupád. I said, you want me to start now or should I keep walking? Megkérdeztem, hogy szeretnéd, hogy most nekilássak, vagy maradjak sétálni. He said, go ahead, you go make halava. Mondta, hogy most mehetsz, megcsinálhatod a halavát. So I said, yes, Prabhupada. So I went back into the room. És mondtam, hogy igen, Prabhupád, visszamentem a szobába. And then I'm thinking the lights will go off, it'll be dark in the hallway. És akkor gondoltam, hogy le fog kapcsolódni a lámpa, és sötét lesz a folyosón. I was in charge, pushing the button everywhere we went. Én voltam a gombnyomási felelős. I said, Pradyumna, Prabhupada's out there alone in the hallway. Pradyumna, Prabhupád egyedül van kint a folyosón. So we both went to the door. Mindketten oda mentünk az ajtóhoz. And we opened up the door. Kinyitottuk az ajtót. And we look in to see the lights are on and we're looking, where's Prabhupada? És akkor néztük, fel volt kapcsolódva a lámpa, és néztük, hogy hol van Prabhupád. And Prabhupada's walking. Prabhupád sétált. Every time he saw a button, he would get his cane and push it. És ha látta a gombot, akkor fogta a botját, és megnyomta vele. We just started laughing. És meg elkezdtünk nevetni. Everything you saw Prabhupada do was just delightful. Minden, amit Prabhupád csinált, az annyira felemelő volt. And of course, he knew what to do. És persze tudta, hogy mit kell. What to do. Tudta ő is, hogy mit kell csinálni. So, always beautiful, Srila Prabhupada. Srila Prabhupada mindig gyönyörű volt. When we traveled, of course, when he left, he would get so many garlands before he got to the airport. Amikor mentünk valahova, mielőtt távoztunk, akkor Srila Prabhupada mindig sok virágfüzért kapott. So some of those garlands, we would go onto the plane and I would put them up in the luggage compartment. És akkor pár virágfüzért megtartottunk, és amikor felszálltunk a repülőre, akkor feltettem a csomagokhoz. And then when the plane landed, és amikor leszállt a repülő, that's when Prabhupada would go to the bathroom before the plane landed. Akkor Prabhupada mindig elment a mosdóba, mielőtt leszállt a repülő. Told you, when fasten seatbelt sign lights up, Prabhupada got up. Ahogy bekapcsolódott a lámpa, hogy be kell kapcsolni a övet, Prabhupada felkelt. It meant time to use the bathroom. És kiment a mosdóba. Sit down, stewardess, sit down. És akkor mindig mondták neki, hogy üljön vissza. And I'd have to get up with him and follow him to the bath. So the two of us are walking and she'd be saying, you have to sit down. I'd say, can't sit down. Nekem meg fel kellett állni, hogy vele tartsak, és akkor mindig mondták a stewardessek, hogy üljetek le, de hát nem lehetett leülni. I'd stand out the door. És kint álltam az ajtó előtt. And I'd hear Prabhupada with the switch and I'd push the door open. És amikor hallottam, hogy Prabhupada készen van, akkor kinyitottam az ajtót. But one day he just smiled. When I opened the door, he looked at me and he just had a big smile. És egyik nap, amikor kinyitottam az ajtót, akkor Prabhupada ott állt nagy mosollyal az arcán. He said, when you're old, you can do anything you want. Amikor öreg vagy, akkor azt csinálsz, amit akarsz. Right?
No one can chastise you when you're old. Senki nem tud megszívni már, amikor öreg vagy. So then when the plane would land, és amikor leszállt a repülő, I'd get up and I'd get the garlands. Felkeltem és levettem a virágfüzéreket. He'd pick the one he wanted to wear. És ő kiválasztotta azt, amelyiket szerette volna viselni. Put it on. Rátettük. And then he would tell us to put on the other garlands. És akkor mondta nekünk, hogy mi meg vegyük fel a többi virágfüzért. Do our Vaikuntha Jagya. Csináljuk meg a Vaikuntha Jagyát. Nice, made servants of Krishna. We were all Krishna's servants. Krishnának a szolgáló lányai, mi mind Krishnának a szolgái vagyunk. But he was happy seeing everyone looking very nice for Krishna. Örült, hogy mindenki nagyon szépen öltözködik Krishna kedvéért. So that's our business, but very first class for Krishna. Ez a dolgunk, hogy első osztályúak legyünk Krishna kedvéért. Okay. Any questions? Kérdések? Thank you. What do you think Srila Prabhupada would think about ISKCON nowadays? It changed quite a lot since he was here. Not only the way that devotees dress, but so many things have changed. Mit gondolsz, Srila Prabhupada mit mondana a mostani ISKCON-ról, mert annyi minden változott, nem csak az öltözködés, hanem sok minden más dolog is. It's a big society. Most már ez egy nagy közösség. When Prabhupada was here, everything was ashram-based. Everyone lived in the ashram. Amikor Prabhupada itt volt, minden ashram alapú volt, mindenki az ashramban lakott. So in the ashram there was definitely a standard in the ashram. És az ashramban mindig vannak standardek. And for brahmacharis, sannyasis in the ashram, it meant just like I see here, everyone, shaved head, shaved face. Prabhupada shaved his face at least every other day. Brahmachariknak, szannyásziknak ez azt jelenti, hogy akkor borotválják a fejüket, borotválják az arcukat, mint ahogy látom, hogy itt mindenki csinálja. Srila Prabhupada minimum 2 naponta borotválkozott. And he said even he liked to see the ladies in saris. És mondta, hogy szereti, hogy a hölgyek szárit viselnek. When he first came, he had to show them how to put a sari on. Amikor először jött, neki kellett megmutatni, hogy kell szárit felvenni. But he did that. De megcsinálta. He once told Govinda Dasi, she wore this, you don't have your yellow sari on. She had bright yellow sari on. Govinda Dasi mesélte, hogy egyszer egy ilyen ragyogó sárga szárja volt rajta. And Prabhupada said, oh, very beautiful. És Prabhupada mondta neki, hogy hát ez nagyon szép. And for us, of course, never imagined wearing anything else when we were with Prabhupada except dhoti and kurta. No question. El se tudtuk képzelni, hogy bármi mást viseljünk, amikor találkozunk Srila Prabhupaddal, mint dhótit meg kurtát, ez kizárt volt. When he was ill, I mentioned, I don't know if I mentioned 1974, I was talking to Maharaj about it. 2 months he didn't eat in Vrindavan. Amikor 1974-ben beteg volt, ezt meséltem Sivarám Maharajnak is, hogy 2 hónapig akkor ott voltunk Vrindavanban. That was 1974. 1974-ben. And the governor of Uttar Pradesh came to the temple. Temple wasn't finished. És Uttar Pradeshnak a kormányzója eljött a templomba, úgyhogy a templom még nem is volt befejezve. At that time you could only buy cement and bricks with government permission. Abban az időben cementet és téglát csak kormányzati engedéllyel lehetett vásárolni. So the governor coming was very important because he would be able to give permission to get more cement. Szóval az, hogy jött a kormányzó, ez nagyon fontos dolog volt, mert ő hozzá tudott járulni ahhoz, hogy megkapjuk az engedélyt, hogy tudjunk cementet venni. For weeks, Prabhupada was just lying in the bed. It was in his sitting room, the bed. Heteken keresztül Prabhupada csak feküdt az ágyában, ott a fogadószobában. And when he wanted to use the bathroom, I would have to, from behind, I would put my arms under his armpits. I would walk him to the bathroom. He couldn't even walk on his own. És amikor ki kellett mennie a mosdóban, akkor hátulról be kellett nyúlnom a hóna alá, és úgy kitámogatnom őt, mert egyedül nem tudott kimenni már a mosdóba. The governor was coming. Governor arrived. És megérkezett a kormányzó. So Prabhupada had to greet him.
Prabhupádnak üdvözölnie kellett őt. and give a lecture. És leckét kellett tartania. So I was in front of him. Ott, He said, "You have to shave my face." és ott álltam előtte, és azt mondta nekem, hogy meg kell, hogy borotváld az arcomat. Imagine. He couldn't even have the strength to shave his face. Képzeljétek el, annyi ereje sem volt, hogy meg tudjon borotválkozni. But because the governor was coming, he was going to go outside to the temple. He told me to shave his face. De mivel jött a kormányzó, és ki akart menni a szobájából a templomba, akkor engem kért, hogy borotváljam meg az arcát. With a razor blade. Egy sima borotvával. You see Prabhupada's face? Nézzétek Prabhupád arcát. Lots of folds. I had to push his cheeks this way, that way. I'm shaving his face. Only time ever. Vannak rajta ráncok, és akkor itt fel kell nyomni az arcot, vagy lehúzni, hogy meg lehessen borotválni. Egyszer csináltam egész életemben. Now it's not important. Most már ez nem fontos. It was so important for Prabhupada to look proper Vaishnava. Prabhupádnak nagyon fontos volt, hogy egy szép Vaishnavaként jelenjen meg. Then he put tilak on. Tegyen fel tilakot. That he did. És akkor azt ő megcsinálta. And I went out of the room to get something. Kimentem a szobából, hogy valamit behozzak. And I came back. Visszajöttem. And he said, "Okay, we can go." És akkor mondta, hogy jó, akkor menjünk. Then he looked at me. He said, "Do I have tilak on?" És akkor rám nézett és kérdezte, hogy van rajtam tilak? He had just put it on. Tehát akkor tette fel. But that's how completely situated he was. He said, "Did I put tilak on?" I said, "Yes, Prabhupada." He said, "Okay, let's go." De annyira így el volt merülve, és kérdezte tőlem, hogy van-e tilak, mondtam, hogy igen, és mondta, jó, akkor menjünk. So he went out, he sat on the Vyasa-san, gave a lecture for 15 minutes, talking how important this temple would be. Kimentünk, leült, tartott egy 15 perces leckét, arról beszélt, hogy milyen fontos lesz ez a templom. And then he finished and I carried him back into his room. És amikor befejezte, akkor visszakísértem a szobájába. He didn't care for loud speakers at kirtan. Nem szerette, hogy hangosítás van a kirtanon. He said it was Rakshasa kirtan. Azt mondta, hogy ez egy Rakshasa kirtan. He said kirtan should be melodious. Azt mondta, hogy a kirtának nagyon dallamosnak kell lenni. I see here everyone trained very nice melodious kirtan. Itt látom, hogy mindenki szépen ki van képezve, hogy nagyon dallamosak legyenek a kirtanok. It was the same in Budapest. Even this microphone wasn't there sometimes during the kirtan. Everyone can hear. Krishna can hear. Ugyanígy volt Budapesten is, hogy volt, hogy nem is volt mikrofon, mindenki hallja, Krishna is hallja. He can hear your whispers. Hallja még azt is, amikor suttogsz. Not that we want to hear ourselves, my wonderful voice when you chant. This is not our business. For Krishna's pleasure. Nem, hogy akarjuk hallani a hangunkat, hogy milyen szépen éneklünk, ez nem a mi dolgunk. Krishnát akarjuk elégedetté tenni. Madhvisa. You hadn't heard of Madhvisa. It was Madhvisa Maharaj and Madhvisa Prabhu. Prabhupada called him the Emperor of Kirtan. Madhvisa Prabhut úgy hívta Prabhupát, hogy a kirtannak a császára. Back in the 60s, the 70s, wonderful kirtan. 60-as, 70-es években csodálatos kirtanjai voltak. And we would go out all day on Sankirtan. És egész nap kint voltunk Sankirtanon. Vishnu Jan Swami, they would wrap their fingers, they would put little pennies on their fingers and wrap them because they would play in the mridanga all day long. Vishnu Jan Swami azt csinálta, hogy aprót ragasztott az ujja végére, és úgy dobolta végig az egész napot. In the summer, in the winter, your fingers would crack in the winter. Nyáron, télen szétrepettek az ujjai. Prabhupada wanted us doing Harinam, like Lord Chaitanya. Prabhupada azt akarta, hogy harinámozzunk, ahogy az Úr Chaitanya is tette. A simple mridanga kartal. Egyszerű, mridanga és karatal. That's what Prabhupada said. Lord Chaitanya was Krishna himself. He went out very simply with mridanga and kartals. Prabhupada azt mondta, hogy az Úr Chaitanya, aki Krishna személyesen, egyszerűen csak kiment mridangákkal és karatalokkal. He said if he would have wanted some other way, he would have done it. Hogyha valahogy máshogy akarta volna, akkor úgy csinálta volna. So Madhvisa, he asked Srila Prabhupada, És
És akkor Madhudvisha megkérdezte Srila Prabhupádot. When we're out on Harinam, how can we attract the most people? Akkor kint vagyunk Harinámon, hogyan tudjuk a legtöbb embert vonzani? Prabhupada told them. És Prabhupád megmondta neki. What did he say? How do you attract? Mit mondott neki, hogyan vonzd az embereket? He said, we're not trying to attract people. Mi nem az embereket próbáljuk vonzani. We're trying to attract Krishna. Mi Krishnát próbáljuk vonzani. Everything we do, we're trying to attract Krishna. We're trying to please Krishna. Mindent, amit csinálunk, azzal Krishnát akarjuk vonzani, Krishnát akarjuk elégedetté tenni. Not the audience. Nem a hallgatóságot. Not look at me. I play the mridanga better than anyone else in this temple. Nem arról szól, hogy nézz engem, jobban játszok mridangán, mint bárki más itt. No one can chant as nicely as me. My voice is so nice. Listen to it. Everyone can hear very loudly. Senki sem énekel olyan szépen, mint én, ezt hallgassátok. Legyen jó hangos, hogy mindenki hallhassa, milyen szép a hangom. There's only one celebrity in the temple. A templom szobában csak egy celeb van. Maybe a few. Radha Krishna, Vagy inkább egy pár. Not us. We're all just servants. De nem mi csak szolgák vagyunk. So to make everything reduce it to the simple thing, we could say so many things about things that go on, but our business is to try to please Krishna. Szóval sok minden dolgot lehet egyszerűsíteni, de a lényeg az, hogy a mi dolgunk, hogy Krishnát tegyük elégedetté. That's all. Ennyi. Anything else we do, it's just Maya. Minden mást, amit csinálunk, az csak mája. So at that time, because we were temple-based, it was much simpler. Mivel akkoriban teljesen templom alapúak voltunk, minden egyszerűbb volt. What would he say? Mit mondana? He said, Maharaj yesterday, woof, I learned a lot about Maharaj in a few minutes. Tegnap Maharaj, hát pár percet sokat tanultam róla. I had an idea just seeing this temple, seeing all of you, seeing the cleanliness. Volt elképzelésem csak azáltal, hogy láttam a helyet, láttam a benneteket, láttam a tisztaságot. Of his views. Hogy ő hogy látja a dolgokat. How he's understood Srila Prabhupada's instructions. Hogy ő hogyan érti meg Srila Prabhupádnak az utasításait. I rarely ever mention the conversation he said to me yesterday. És én ezt nem is említettem, de ő tegnap ezt mondta. When Prabhupada was talking to two of his disciples. Prabhupád beszélt két tanítványával. And it wasn't very nice. És nem egy kellemes beszélgetés volt. They were argumentative. Vitatkoztak. Questioning everything. Mindent megkérdőjeleztek. They had long hair. Hosszú hajuk volt. And beards. És szakáluk. And they said to Prabhupada, you had a mustache. És akkor mondták Prabhupádnak, hogy hát neked is volt bajszod. Imagine. Audacity. Képzeljétek el ezt a szemtelenséget. Prabhupada said that was before I was initiated. És Prabhupád mondta, hogy ez azelőtt volt, hogy avatást kaptam. He even gave him an answer. Még meg is válaszolta nekik. And then he said no beards, no long hair. És azt mondta, hogy nincs szakál, nincs hosszú haj. Oh, we didn't know that, Srila Prabhupada. Prabhupád, mi ezt nem tudtuk. They didn't know that. Nem Everybody knew that. Nem tudták, hát mindenki tudta. And he said, well, now you know it. És a Prabhupád azt mondta, hogy hát most már tudjátok. You have long hair and beard, you're not my disciple. Ha hosszú a hajatok és szakállatok van, nem vagytok a tanítványaim. We can't say anything now, we're afraid. Semmit sem mondhattunk. Don't want to offend anyone. Nem akartunk megsérteni senkit. No, offend Prabhupada, that's okay. No, we can't offend my godbrothers, the youngsters, the grand disciples. No. Better we offend Srila Prabhupada. De megsérteni Prabhupádot? Nem akarjuk megsérteni az Isten testvéreket, a fiatalabbakat, akik érdeklődőek, de akkor inkább megsértjük Prabhupádot. Changing. Változtatni. What would he say? He said it. Mit mondana? Hát mondta. He doesn't change what he said. Nem kell megváltoztatni. He said it then, we'll say the same thing now. Amit akkor mondott, azt mondaná most is. That's what makes it the absolute truth. It doesn't change. Ettől lesz abszolút igazság, hogy nem változik. Lord Chaitanya rejected his disciple, go shave. Az Úr Chaitanya is elutasított egy tanítványt, azt mondta, menj borotválkozz meg.
Prabhupada didn't change it. Prabhupada nem változtatott ezen. He told his disciples in Vrindavan when he arrived. Prabhupada azt mondta a tanítványainak Vrindavanban, amikor megérkezett. May 1977. 1977 májusban. They were growing their beards. Növesztették a szakállukat. Shaving once a month. Havonta egyszer borotválkoztak. They didn't learn that in ISKCON. Ezt nem az ISKCON-ban tanulták. They learned it though somewhere else, some other sangha. De valahonnan valami más szangából tanulták. Prabhupada said, I have to come and tell you to shave. Prabhupada azt mondta, hogy nekem kell idejönni, megmondani nektek, hogy borotválkozzatok meg. He said, you're all old men now. We've been around for years. He said, I can't tell you anymore what to do. Idősek vagytok, most már jó pár éve itt vagytok, most már nem mondhatom meg nektek, hogy mit csináljatok. I've seen him on the Vyasa-san. Láttam őt a Vyasa-sanon. He sent me into the temple room, Mangalartik. Beküldött engem Mangaláratira a templomba. Why are they changing the morning melody? Miért változtatják meg a reggeli dallamot? You know the morning melody we chant? That's it. No other melody. Tudjátok a reggeli dallamot? Every servant he sent down, one after another over the years, tell them just chant the morning melody. És minden szolgát kiküldött, hogy megmondja nekik, hogy csak énekeljék a reggeli dallamot. So much noise, he said. So mondta, much noise. Annyi zajt csinálnak. Is that good enough? Ez elég jó válasz. Very nice question. Nagyon jó No, kérdés. thank you. No, we should know what Prabhupada wanted. Tudnunk kell, hogy mi az, amit Prabhupada akart. And then he would tell you once, he would tell you twice. Elmondta egyszer, kétszer. He would tell you 3 times. Elmondta 3-szor. Then he doesn't tell you anymore. Aztán utána már nem mondta. Because you just make offenses if you continue not to listen. Mert sértést követnél el azzal, hogyha továbbra sem követnéd, amit mondott. But the devotees will say, oh, they did it in front of Srila Prabhupada. És akkor a bakták mondják, hogy de hát csináltuk, vagy zajlott ez Srila Prabhupada előtt is. Doesn't mean he approved it. It means he got tired of telling you what to do. Ez nem azt jelenti, hogy jóvá hagyta, hanem azt jelenti, hogy már belefáradt abba, hogy megmondja, hogy ez nem jó. You can only say the same thing so many times. Hányszor mondhatod el ugyanazt a dolgot? Any other questions? Yes, Prabhu. That sometimes when we hear about Srila Prabhupada, that devotees has a picture of him like a sweet grandpa. But Picture of him is like a sweet grandpa. sweet grandpa. Yeah. Yes, yes. But in the same time, we can hear that he was like super heavy. Yes. Can we hear about that? Maybe you have some experience. He was both. Yes. Hogy néha, amikor hallunk Srila Prabhupádról, akkor az olyan, mint hogy egy ilyen édes nagy papa lenne, de ugyanakkor valamikor meg nagyon kemény volt, hogy hallhatunk erről. We say it could be like the rose, very nice, and like the thunderbolt. Mind a kettő volt, ahogy mondjuk, hogy olyan, mint a rózsa, olyan lágy, és ugyanakkor olyan, mint a mennykőcsapás. And that's why my book is very nice. Devotees like, because it shows Prabhupada being very, very sweet. És ezért is szeretik a bakták a könyvemet, mert megmutatja, hogy Prabhupada mennyire édes volt. Because I was his servant. Én a szolgája voltam. I was with him 24 hours a day. Napi 24 órában ott voltam vele. He could have chastised me constantly. Folyamatosan szidhatott volna. But then how are you going to do your service? De akkor hogy tudnád csinálni a szolgálatodat? In Los Angeles, New Dwarka, Los Angelesben, New Dwarakában. I told you, it was the world headquarters. Mondtam nektek, hogy az volt a világ fő hadiszállása. And people were coming there to learn deity worship. Oda jöttek az emberek, hogy tanulják a Murti imádatot. How to cook for their lordships. Hogyan főzzenek az uraknak. So he went to look at the kitchen one afternoon. És egyik délután Srila Prabhupada bement megnézni a konyhát. Everything was first class, stainless steel. Minden első osztályú volt, rozsdamentes acél. Stainless steel pots, no aluminum. Rozsdamentes acél edények, nem volt alumínium. And he walked in and big commercial sinks. És ő bement, és ilyen nagy ipari mosogató. Those overhead things, spray everything to wash the pots.
ami felülről így le lehet slagozni, vagy zuhanyoztatni az edényeket. He went in there with the GBC. Bement a GBC-vel. And the temple president of New Dwarka. És a templom prezidenttel. As soon as he walked in, amint belépett, he saw pots in the sink. Látott edényeket a mosogatóban. They hadn't been washed. Amik nem voltak elmosogatva. Prabhupada knew if he went somewhere, he already knows why he's going there. Prabhupada, ha oda ment valahova, akkor ő tudta, hogy miért megy oda. Because Krishna would tell him things. Krishna mondott neki dolgokat. I know it. When he greeted the deities, conversations were going on. I didn't hear them, but I knew conversations were going on. Tudtam, hogy amikor üdvözli a murtikat, akkor beszélgetnek. Lehet, hogy nem hallottam, hogy miről folyik a szó, de tudtam, hogy beszélgetnek. Of course, he goes into the kitchen. People, everyone paying their obeisances. Belépett a konyhába, persze mindenki felajánlotta a hódolatát. Then he looked at the pots. És ránézett az edényekre. He said, "Why are there dirty pots in the sink?" És kérdezte, hogy miért vannak koszos edények a mosogatóban. Radharani's kitchen. Radharani konyhájában. The temple president, Prabhupada, at 4 o'clock, the devotee will come and he'll clean them. És akkor a templom prezident mondta, hogy 4 órakor fog jönni az a bakta, aki majd el fogja őket tisztítani. He said they should be clean now. Megmondta, hogy most kell, hogy tiszták legyenek. Already the devotee, he's very shaken. And Prabhupada starts chastising, yelling, "You just..." Már a bakták kezdtek remegni, mert hogyha Prabhupada szidott valakit, akkor az nagyon erős volt. The temple president said, "Well, there's no one here to do it now." És akkor mondta a templom prezident, hogy hát most nincs itt senki, aki megcsinálja. Prabhupada looked at him, he said, "You do it." Prabhupada ránézett és mondta, hogy te csináld meg. You're here. Te itt vagy. He thinks big temple president. Azt gondolod, hogy nagy templom prezident vagy? Big GBC. Nagy GBC. No big. Nincs nagy. Everybody this big in front of Prabhupada. All the same. Prabhupada előtt mindenki ekkora, mindenki egyforma. He didn't care you're brahmachari, grahasta. Őt nem érdekelt, hogy brahmachari vagy grihasta. Brahmin, everyone the same. You're all just my servants, that's all. Brahmana vagy nem, mindenki a szolgám, ennyi. He said, "You clean them." Mondta, hogy te tisztíts le őket. The devotee was crying. A bakta elkezdett sírni. But he cleaned them. De letisztította őket. Yeah, that was Prabhupada. Ilyen volt Prabhupada. Very sweet. Nagyon édes. But you have to know what you're doing. De tudnod kell, hogy mit csinálsz. Like Maharaj said, yes, so many Brahmins we have. Who's a Brahmin? De hogy Maharaj is mondta, hogy annyi brahmana van itt, de ki egy brahmana? You see something needs to be done. You don't wait for someone to do it, you do it. Ha látod, hogy valamit meg kell csinálni, nem vársz valakire, aki megcsinálja, nem megcsinálja. It doesn't belong to one person. Nem egy személyhez kapcsolódik. Not my job. Ez nem az én dolgom. It's not. Everything's your job. Minden a te dolgod. Krishna's temple. Krishna templomában. We're all the same. Mindannyian egyformák vagyunk. Prabhupada said, we call each other Prabhu. Prabhupada azt mondta, hogy Prabhunak szólítjuk egymást. That's a whole other... Who's Prabhu? Or the women's Prabhu? The women aren't Prabhu. The only men's are Prabhu. Ez egy másik beszélgetés, hogy ki egy Prabhu, hogy a hölgyek is Prabhuk, vagy csak a férfiak Prabhuk. Maharaj asked me yesterday, did Prabhupada call the women Prabhu? Maharaj kérdezte tegnap tőlem, hogy Prabhupada hívta a hölgyeket Prabhunak. He did back in the early days. A kezdeti időben igen. Of course, in his books we'll see over and over again Mataji. De a könyveiben, amit újra és újra lehet látni, az a Mataji. They're your mother. Az anyánk. But usually when the men would call them Mataji, it was also with disdain, Mataji. De amikor a It férfiak wasn't with respect. ezt mondták, akkor sokszor ilyen lenézőek voltak, és úgy mondták, hogy Mataji, nem tiszteletteljes volt. Therefore he stressed, we see one another as Prabhu. És ezért hangsúlyozta azt, hogy úgy látjuk egymást, mint Prabhu. I call you Prabhu, you call me Prabhu. Én Prabhunak hívlak, te is Prabhunak hívsz. Not that, oh yes, I'm Prabhu, do what I say. No. Nem, hogy én vagyok a Prabhu, csináld, amit mondok. When I first went to Vrindavan, amikor először mentem Vrindavanba, Vraja-dhama temple. Vraja-dhama templomba. Imagine going to Vrindavan, first time in your life, you're at Vraja-dhama temple where Prabhupada lived.
Képzeljétek el, először mentek Vrindavanba, Radha-damodar templomba, ott, ahol Prabhupád élt. Where he translated first canto. Ahol lefordította az első éneket. Looking at Srila Rupa Goswami's Bhajan Kutir. Nézve Srila Rupa Goswami Bhajan Kutirját. So for the first time I didn't have to cook. Ez volt az első alkalom, hogy nem kellett főznöm. Jamuna was there. Ott volt Yamuna. Who's better cook than Jamuna? She was cooking for Prabhupada. És ki lenne jobb szakás, mint ő, úgyhogy ő főzött Srila Prabhupádnak. I never even went into the kitchen. Be sem mentem a konyhába. That was a different room. That was where he translated and where he ate. Egy másik szobában voltam, ahol Prabhupád fordított és evett. I sat on the veranda. Ott ültem a teraszon. So that first day, Prabhupada walked by me, I offered obeisances. Első nap Prabhupád elment mellettem, én felajánlottam a hódolatomat. He walked into the kitchen for his lunch. Bementem a konyhába az ebédért. It was like a dark screen door. I couldn't see even what was going on. És egy ilyen sötét háló volt az ajtón, nem is lehetett belátni, hogy ott mi történik. So I sat there for about 5 minutes. Ott ültem úgy kb. 5 percig. And I decided to get up and open the door and look and see what's inside. És akkor úgy gondoltam, hogy felállok és kinyitom az ajtót, hogy megnézzem, hogy mi történik. It was a very small room. Egy nagyon pici szoba. And I look inside and there's Jamuna right in front of me, sitting on the floor, bucket stove. És ott ült előttem Yamuna a földön egy ilyen kis tűzhelyen. Cow dung on the stove. És tehéndrágya volt a tűzhelyen. Wood underneath. Alatta meg fa. Just like I saw here yesterday. Úgy, ahogy itt is láttam tegnap. And she's making chapatis. Csapátikat készített. Prabhupada's just a few feet away. He's eating lunch. Prabhupád meg egy méterrel arrébb ette az ebédjét. He sees me peeking in the door. Meglátotta, hogy bekokucskálok az ajtón. He said, come sit down, take prasadam. És mondta, hogy gyere, ülj le, egyél prasádomot. Imagine. Képzeljétek el. We never sat down with Prabhupada, took prasadam. Sose ültünk le Prabhupáddal együtt enni. So immediately I said, Prabhupada, I said, no, I said, I'll take with the devotees. És akkor mondtam, hogy hát Prabhupád nem, majd én eszek a baktákkal. I said, for the second time, he said, come sit down, take prasadam. És akkor másodszorra is mondta, gyere, ülj le, egyél prasádomot. And I'm thinking, it's not possible, Srila Prabhupada. Gondoltam, hogy hát ez lehetetlen Srila Prabhupáddal. So I resisted. És akkor megint ellenálltam. He said, come, take prasadam. És akkor mondta, hogy ülj le, egyél prasádomot. Third time. Harmadszorra. So I came in, I sat down beside him. Szóval bejöttem és leültem mellé. There in that very sacred place. Azon a nagyon szent helyen. He called it the center of the spiritual world, that room. Úgy hívta azt a szobát, hogy a lelki világ középpontja. The hub of the wheel of the spiritual world. A lelki világ kerekének a tengelye. He said because the Krishna consciousness movement began here. Mert a Krishna tudatos mozgalom innen indult el. By Srila Rupa Goswami. Rupa Goswami itt indította el. Such a sacred place. Egy ilyen szent hely. So I sat down. Szóval leültem. Immediately Jamuna, she gets a thali, katoris, little dal in one, rice, sabjis, different sabjis, hot chapati right off of the cow dung. És akkor Yamuna egyből letett elém egy tálcát, és tett le rist, dál, szabzsit, és forró csapátit, amit ott épp leszedett a tehéntrágyáról. And now we're eating together. I'm sitting next to Prabhupada taking prasadam at Vraja-dhama temple. És akkor ott eszünk együtt, ott ülök együtt Srila Prabhupáddal a Radha-damodar templomban. And when I started tasting it, I realized I didn't know how to cook. És ahogy megkóstoltam, rájöttem, hogy én egyáltalán nem tudok főzni. Amazing taste. Lenyűgöző íze volt. And everything had its own taste, not that everything tasted the same. Mindennek más íze volt, nem hogy minden preparáció egy ízű volt. Yeah. Every sabji looks the same, tastes the same. Doesn't matter what's there. Everything individual.
Nehogy minden subject ugyanúgy néz ki, és ugyanolyan ízű, független attól, hogy mi van benne, hanem minden teljesen más volt. Like us, individuals. Mint ahogy mi is egyéniek vagyunk. So I sat there, and brings me another chapati, brings Prabhupada chapati. Ott ülök, kapok még egy csapátit, Prabhupada is kap egy csapátit. So then finally we were both finished. És akkor végeztünk mind a ketten. Prabhupada looked at me. Prabhupada rám nézett. He said, "So, you like the prasadam?" Ízlett a prasádam? Yes, Prabhupada, very much. Igen, Prabhupada, nagyon. He said, "Good. Az jó. Now tomorrow you cook for her." Holnap te főzöl neki. See? You understand? Not that we're big devotee, everybody serving us. No, no, no. Látjátok, hogy nem nagy bakták, mindenki minket szolgál, nem erről van szó. He didn't look, "Oh, you're a brahmachari. She's a woman, you can't do anything." He said, "You cook for her." Nem így nézték, te brahmacsári vagy, ő meg egy nő. Nem, azt mondta, hogy te fogsz neki főzni. We call each other Prabhu. Prabhunak szólítjuk egymást. We serve together, we serve one another. Együtt szolgálunk, egymást szolgáljuk. Otherwise, what are we doing? What do we know? Máskülönben mit csinálunk, mit tudunk? What is our realization? Mik a megvalósításaink? I'm special. Különleges vagyok. Told you yesterday, everyone is special. Mondtam ezt tegnap, hogy mindenki különleges. When the devotee said to Prabhupada, "Prabhupada, I'm the most fallen." Néha volt, hogy mondták bakták Prabhupádnak, hogy Prabhupada, én vagyok a legelesettebb. Prabhupada said, "You're neither the most or least of anything." Prabhupada meg erre azt válaszolta, hogy semmiben se vagy a legjobb vagy a legrosszabb. You're not special. Nem vagy különleges. But we're all special. De mindannyian különlegesek vagyunk. We all belong to Krishna. Mindannyian Krishnához tartozunk. We're all part of this wonderful family, Krishna's family. Mindannyian ennek a csodálatos családnak, Krishna családjának a tagjai. His queens, his maid servants, the servants of the maid servants, we're all there together serving Krishna. A királynői, a szolgáló lányai, a szolgái, mindannyian együtt szolgáljuk Krishnát. So you can understand where you are by how much you want to serve others. Abból értheted meg, hogy hol jársz, hogy mennyire akarsz szolgálni másokat. Okay. I think we can stop here. Yeah. We'll be back this evening. Este folytatjuk. You'll come back this evening? Hogyha visszajöttök. Okay. Srila Prabhupada ki jai. Hare Krishna. Thank you. Jai.